Sziasztok! Ebben a videóban most egy nagyon különleges édességet fogunk elkészíteni. Nem sokára lesz nálunk a farsangi buli, és erre készültünk, és kitaláltunk Mollikával egy nagyon különleges édességet, ez pedig a sütinyalóka lesz. Tudjuk, hogy önmagában a sütinyalóka nem olyan különleges dolog, hiszen már elterjedt, bárhol hozzáférhető. Mi magunk is készítettünk már ilyen sütinyalókát karácsonykor. Ide tesszük azt a videót, megnézhetitek, hogyha gondoljátok, nagyon különleges karácsonyi díszítéseket találtunk akkor ki. Ez a díszítés sem lesz kevésbé különleges. Ezek a nyalókák, most ezek a sütinyalókák milyenek lesznek? Neonszínűek és világítanak a sötétben. Úgy bizony, annyira különlegesek lesznek, hogy tulajdonképpen alig találom a szavakat. Na, elkezdjük először is, megmutatjuk nektek, hogy hogyan készülnek ezek a sütinyalókák. Ezt már egyszer bemutattuk ebben a karácsonyi anyagban, úgyhogy ezt most röviden ide betesszük, hogy lássátok, hogy hogy készül a sütinyalóka, utána haladunk tovább. A sütinyalókákhoz most ismét a kedvenc muffin receptemet vettem elő, amit egy korábbi videóban, a kutyusos, jeges macis muffinos videóban már be is mutattam nektek. A muffinokat sütés és kihűlés után bontsuk ki a papírból, és szedjük szét apró darabokra. Ha összemorzsáztuk a kész tésztát, akkor adjunk hozzá körülbelül 5 deka vajat és egy jó nagy kanál lekvárt a kedvenc lekvárunkból. Ezek a mennyiségek 12 darab muffinra vonatkoznak. Általában 12 darab muffinnal dolgozom, abból lehet egy körülbelül 30 darab sütinyalókát előállítani, ez egy normális családi mennyiség. Ha ez megvan, jól gyúrjuk össze, és már kezdhetjük is a golyók formázását. Én általában olyan 25-26 grammos golyócskákat szoktam formázni, ezek nem túl kicsik, nem túl nagyok. Vegyük figyelembe, hogy a golyócskák a csokiba mártás után még egy kicsivel nagyobbak lesznek. A golyócskák bevonásának legegyszerűbb módja, ha csokiba mártjuk őket. Ha tudunk csokoládét temperálni, akkor ez a legjobb megoldás, mert a temperált csokiba mártott golyócskákat utána nem feltétlenül kell hűtőben tartani, hiszen a temperált csokoládé nem olvad meg szobahőmérsékleten sem. Ha nem tudunk temperálni, akkor nyugodtan olvasszuk csak fel simán a csokoládét, mártsuk bele a golyócskákat, ezután csak arra kell vigyázni, hogy hűtőben tároljuk őket. A golyócskákat ugye fel kell szúrni egy pálcára. Ma már kapható a kereskedelemben direkt erre a célra gyártott ilyen pálcika, de ezek általában elég drágák. Én a mi golyócskáinkhoz simán hurkapálcát vettem az egyik hipermarketben, és azt daraboltam fel. Mártsuk a pálca végét az olvasztott csokiba, és szúrjuk bele a golyócskába. Utána tegyük a hűtőbe, és hűtsük le alaposan. A csokoládé rádermed a pálcára, és tulajdonképpen ez fogja tartani a golyócskánkat. Hát már itt is vagyunk megint, és elkészültek ezúttal is a sütinyalókák. Láthattátok a videóban, hogy egyáltalán nem nagy ördöngösség, és hogyha ugye a csokival megmártjátok ezt a kis rudacskát, és beleszúrjátok, akkor így megtartja. Tehát nem csak így lehet őket tárolni fejjel lefelé, hanem így is fejjel felfelé. És így azért sokkal különlegesebb, amikor beleszúrkáljátok valami ilyen, mit tudom én, a virágosnál lehet kapni ilyen tűzőhabot, és nagyon jól mutatnak. Na jó, most jön az izgalmas rész, ugye ahogy az előbb Mollika mondta, ezek a sütinyalókák sötétben világítani fognak bizonyám. Cukrászkelégesnél lehet kapni olyan ehető festéket, amitől világítani fog. Na bizony. Úgyhogy most megmutatjuk nektek azt a folyamatot, amikor bekeverjük ezt a festéket tulajdonképpen, mert nem önmagában a festék fogja majd befesteni ezt a sütinyalókát, hanem cukorral kell összekeverni, és így sokkal könnyebb lesz majd felvinni a sütinyalóka felületére. Na akkor most azt mutatjuk, ahogyan bekeverjük a festéket.
elkészültek a színek, a lila, a pink, a narancssárga, a zöld, ez ilyen barack színű, legalábbis ez állt a dobozon, és a sárga. Hát elképesztően jók lettek, ide nézzetek, alig tettünk a cukorhoz egy picit, hát láthattátok, hogy mennyit, és olyan intenzív színek lettek, hogy őrület. Ez a lila, nekem ez az egyik kedvencem, nagyon-nagyon tetszik. Neked melyik a kedvenced? Nekem ez a barack. Ez a barackos, ez van írva a dobozára, hogy barack, nem annyira barack, mint amennyire ilyen, nem is tudom milyen, ilyen málnás, rúzsos színű, vagy nem tudom milyen, de hát nem barack, de a dobozán az van. De hát ez a pink, azért ez is elég van, ugye? Nagyon jó. Aztán még a, hát ez a jó rikító sárga, zöld, narancs, elképesztő. Na hát szóval a festék kész, és most jön az igazán izgalmas dolog. Amikor fogjuk ezeket, belemártjuk szépen ebbe a színezett cukorba, ami be fogja vonni így, és utána mindig azt mondom, hogy most jön a legizgalmasabb rész, pedig nem igaz, a végén jön a legizgalmasabb, amikor ugye UV-fényben megnézzük majd ezt az egész felhozatalt, ami ugye így, hogy is mondjam, itt az asztalon, fényben nem lesz annyira, szép lesz, így is szép lesz, de hát az igazán különleges akkor lesz, amikor majd az UV-fény rávilágít, és majd a bulin úgy fogjuk rendezni, hogy ezen az asztalon lesz ugye a büfé asztal, és ide fölötte, vagy itt fölötte lesz UV-fény, és akkor ezek az ételek ilyen gyönyörű fényben fognak itt pompázni. Na jó, Mólika, csapjunk bele, és színezzük meg ezeket a sütinyalókákat. Hát íme, itt vannak ezek a gyönyörűségek, hát komolyan mondom, annyira szépek lettek, tehát így is nagyon szépek, hogy még semmiféle UV-fény nincs a közelben se, hanem itt teljes díszkivilágítás, így is nagyon pompázatosak. Úgy is el lehet készíteni egyébként, hogy csokoládéba mártjátok, amikor készen vannak ezek a sütinyalókák, és utána a csokival együtt hempergetitek meg ebben a festékes cukorban gyakorlatilag. Szóval nagyon szépek lettek, ez a lényeg. Most pedig lekapcsoljuk a lámpát, és megnézzük, hogy mindez UV-fényben hogy néz ki. Mert a gyártó ígérete szerint ezek itt világítani fognak. Na, kíváncsiak vagyunk. És tényleg világít, gyerekek, oda nézzetek. De szuper, na hát! Félig meddig hittem csak el a gyártónak, hogy ezek tényleg világítani fognak, de tényleg világítanak. Na hát, nagyon szép! We'll be right back.
valami, hát hello, sziasztok! Hát igen, egy kicsit szórakozni is kell. Eddig is szórakoztunk mondjuk a süti készítés közben, hát de igen. Ez azért nagyon mókás. Hát itt vagyunk újra, a fényben, mi is, és a kis sütikénk is, és szerintünk nagyon jól sikerült. Volt vele egy kis munka, kellett vele egy kicsit dolgozni, de hát mindennel kell, ami igazán jó dolog. Hogyha gondoljátok, próbáljátok itt is. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok! Ha gondoljátok, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot erre a videóra, ha tetszett, és legyen nagyon szép napotok! Sziasztok! Sziasztok.